Szeretettel üdvözlök mindenkit! A mai magyar nyelvi videó témája az, hogy milyen nyelven beszélünk, és a magyar nyelv egyik nagyon fontos jellemzője. Ha nem értjük, amikor magyarul beszélnek, azt mondjuk, nem beszélek magyarul. Ne govorim magyarsko. Nem beszélek magyarul. Lehet azt is mondani, hogy miért. Külföldi vagyok. Sem tujac, ali sem tujka. Külföldi vagyok. Hasznos kérdés lehet, beszél angolul? A govorit angleško? Beszél angolul? Vagy beszél németül? A govorita nemško? Beszél németül? Az angolul azt jelenti angleško, a németül pedig azt nemško. Egyszer ul a végződés, egyszer pedig ül, mert a magyarban minden szónak van harmóniája, a szó magáhangzói szerint. Azok a szavak, ahol a, á, u, o vagy ó van, mély hangrendűek, mint az autó szó. Azok a szavak, ahol e, é, i, ü, ő vagy ő van, magas hangrendűek. Az angol szóban a és ó van, ezért a végződés ul, a német szóban pedig é és e van, ezért a végződés ül. A magyarban ez úgy funkcionál, mint a szlovénban a grammatikai nemek. A szlovénban a grammatikai nem szerint kap végződést a szó, a magyarban pedig a magáhangzók harmóniája szerint. Nézzük meg! Például beszél olaszul, a govorite italiansko, beszél oroszul, a govorite rusko, beszél finnül, a govorite finsko, beszél spanyolul, a govorite špansko, beszél lengyelül, a govorite polska. Ha a szóban vannak mély és magas hangrendű hangok is, általában mély hangrendű végződést kap. Beszél franciául, a govorite francosko. Köszönöm a figyelmet, és viszontlátásra legközelebb!